I tell people, if they're going into the investment business, if you got 160 IQ, sell 30 points to somebody else because you won't need it. I mean, I figured out very early, you don't have to be that smart in this business, which is fortunate, but you do have to have the right temperament. And you have to be able to ignore what other people are saying and simply look at the facts and decide, is this stock which is selling at X worth 2X? Ez a gondolkodásmód tette Warren Buffettet a világ legjobb befektetőjévé. 1965 óta évi átlagban 20%-os hozamot ért el. Jelenleg a Forbes valós idejű milliárdosok listáján a 6. helyet foglalja el a 143 milliárd dolláros vagyonával. Sok milliárdossal ellentétben viszont Buffett rendkívül szerény és őszinte, és hosszú évek óta azon dolgozik, hogy a következő befektető generációt tanítsa arra, hogy érhet el hosszú távú gazdagságot és sikereket. Ebben a videóban megnézzük néhány kulcsfontosságú befektetési tanácsát, amit nekünk, fiataloknak adott, hogy segítse a portfóliónk gyarapítását és a valódi hosszú távú jólét elérését. Maradj velem ebben a videóban, mert ezek olyan tanácsok, amiket nem érdemes kihagyni, hogyha kezdő befektető vagy. Rendben, akkor kezdjük az elején. Warren Buffett, hogyan fogjunk hozzá a befektetéseinkhez? No, if you're interested in financial matters, you've got to have something to work with. I mean, I was fortunate in that respect because my dad paid for my education. If he hadn't, I probably wouldn't have become educated if I had to pay for myself. But so I was able to save $10,000 by the time I was 21, and that was a huge head start. If I hadn't been able to do that, and my first child came along when I was 22, so I mean, the family. It's much easier to save it in those teenage years if you're lucky enough to be in a family where your parents are taking care of your financial obligations. Every dollar then is worth making $10 or $20 later on. And so if you are interested in financial matters, getting a stake early is very useful, and getting knowledge early is very useful. Accumulating knowledge, that's one of the beauties of the business that Charlie and I are in, is that everything is cumulative. The stuff I learned when I was 20 is useful today. You're building a database in your mind that is going to pay off over time. But you have to have a little money to work with. So there's nothing like getting a few dollars ahead, stay away from credit cards, and you can have a lot of fun if your mind goes along that track as you get older. Az első részben két kulcsfontosságú tanács hangzik el. Az első, ahhoz, hogy igazán előbbre juss, legyen valami alaptőkéd, amiből el tudsz indulni, ahol hoz magad egy olyan helyzetbe, hogy a befektetéseknek tényleges érdemi hozama legyen, spórolj össze akár 5-10 ezer eurót vagy dollárt, ahogy Warren Buffett is tette, és először erre fókuszálj, mielőtt belemennél a befektetési stratégiáknak a rejtelmeibe. Spórolj, gondolj arra, hogy heti 100 000 forintot keresel a munkáddal, ne vesztegesd az időt arra, hogy 10 000 forintot próbálj meg a tőzsdén 20 000 forintra növelni. Jobban jársz, hogyha ezt az időt több bevétel szerzésre használod fel, de amikor már megvan ez az alaptőke, amit elkezdenél befektetni, jön Buffett második tanácsa, az, hogy halmozd fel minél több tudást az üzletről és a tőzsdéről, találd meg azokat az üzleti területeket is, amik igazán érdekelnek. Ezután, ahogy Buffett is mondja, lényeg, hogy megtaláld az érdeklődési körödet a tőzsde világában. Tetszenek például a közösségi média cégek, vagy inkább a bankok? Érdekelnek a videójáték cégek, vagy inkább a bányászvállalatok? Nagyon fontos, hogy egy területen maradj, amik érdekelnek, mert így könnyebb megértened az üzletet, illetve mélyebb rálátásod lesz a dolgokra. Ha nem tudod, mi érdekel, egy nagyon jó módszer arra, hogy kiderülj, ha leírod a válaszodat erre a két kérdésre, először is, hogy mivel töltöd az idődet, másodszor az, hogy mire költöd a pénzed. Ha alaposan válaszolsz ezekre a kérdésekre, kezdeni fogod észrevenni a visszatérő témákat, amelyek alapján tudod, hogy mely iparágakat érdemes megvizsgálnod a befektetéseidhez.
I was wondering if you have any stock tips for any of the students. You know, we're all trying to make a little living. The best investment I ever made, well, I bought a book in 1949 by a fellow named Ben Graham called The Intelligent Investor. I don't remember what I paid, but aside from what I paid for my 2 marriage licenses, that was the best investment I ever made. It's very important to have the right framework. You need to have an approach to investing that's sound. And Graham's approach is simple, but some people adopt to it, and which I did immediately, and most people don't. But if you have the right philosophy, you will find opportunities as you go through the next 20, 30, 40, 50 years. And frankly, you're most likely to find them when in periods like 5 years ago when we were having the panic. I mean, stocks sell at silly prices from time to time. Most stocks at one time or another sell at very silly prices. And it doesn't take a high IQ to figure out that they're cheap, but it does take a temperament that's willing to step up and actually act. I tell people, if they're going in the investment business, if you got 160 IQ, sell 30 points to somebody else because you won't need it. I mean, I figured out very early, you don't have to be that smart in this business, which is fortunate, but you do have to have the right temperament. And you have to be able to ignore what other people are saying and simply look at the facts and decide, is this stock which is selling at X worth 2X? And occasionally you'll find things like that. And when you don't find them, you don't do anything. So that's my generalized stock tip, no names. Van valami részvénytipped? Ez a leggyakrabban feltett kérdés a tapasztaltabb befektetőknek, de valójában a legrosszabb kérdés is, amit csak feltehetsz, mert ezzel figyelmen kívül hagyod a teljes képet, ami neked jó részvény lehet, nekem az lehet, hogy nem, vagy fordítva, egy részvény attól függően lehet jó vagy rossz, hogy milyen stratégiát követsz, ezért először azt kell letisztáznod, hogy mi a célod. Ha ezt megérted, akkor tudsz hozzá egy megfelelő stratégiát kidolgozni. Warren is arra teléri a kérdést, hogy milyen befektetési keretrendszered van, vagyis mi a stratégiád. Ez az alapvető építőkocka kell ahhoz, hogy megértsd, hogy mely részvények valók neked, ha például te egy passzív befektető vagy, aki hosszú távon szeretne részt venni a piacon, és például DCA vagy dollár költség átlagolással építi a portfólióját, akkor egy piackövető alap vagy ETF ideális lehet a számodra, viszont akkor valószínűleg sosem nyúlnál például egy Facebook részvényhez. Ha viszont aktív befektetőként szívesen elemzed a vállalatokat és keresed a versenyelőnyt, akkor talán a közösségi média pont a te szakterületed lehet, hogyha úgy látod például, hogy a Facebook részvénye 30%-kal alulértékelt, akkor az neked való befektetés lehet, míg egy index követő alap kevésbé lehet izgalmas. Fontos, hogy időt szállj arra, hogy megértsd a stratégiádat, majd, hogy a hozzáállásodra tudj koncentrálni. Ahogy Buffett is mondja, nem kell zseniális intelligencia ahhoz, hogy valaki sikeres befektető legyen, de érzelmileg stabilnak kell lenni, és tudni kell figyelmen kívül hagyni a külső zajokat, saját következtetéseket levonni, képesnek kell lenned akkor is befektetni, mikor mindenki pánikol, illetve nem szabad, hogy elragadjon az eufória, amikor a piac új csúcsokat dönt. Ahogy Buffett is mondja, vizsgáld meg a tényeket, és döntsd el azt, hogy az adott részvény, ami most X áron forog, valóban megér 2X-et. Ha erre képes vagy, akkor hosszú távon jól fogsz teljesíteni. The most important thing is to be able to define which ones you can come to an intelligent decision on and which ones are beyond your capacity to evaluate. You don't have to be right about thousands and thousands and thousands of companies. You only have to be right about a couple. I met Bill Gates on July 5th, 1991. We were out
Seattle, and Bill said, "You've got to have a computer." And I said, "Why?" And he said, "Well," he said, "you can do your income tax on it." I said, "I don't have any income. Berkshire doesn't pay a dividend." He said, "Well, you can keep track of your portfolio." And I said, "I only have one stock." I said, I mean, and he says, "It's going to change everything." And I said, "Well, will it change whether people chew gum?" And he said, "Well, probably not." And I said, "Well, will it change what kind of gum they chew?" And not. And I said, "Well, then I'll stick to chewing gum and you stick to computers, you know." I don't have to understand all kinds of business. There's all kinds of business I don't understand. But there's thousands of opportunities there. I did understand the Bank of America, you know, and I'll be able, I'm able to do that. I'm able to understand some given percentage. But Ted Williams wrote a book called The Science of Hitting. And in The Science of Hitting, he's got a diagram, shows him at the plate. And he's got the strike zone divided into 77 squares, each the size of a baseball. And he says, if I only swing at pitches in my sweet zone, which he shows there, and he has what his batting average would be, which is 400. If he had to swing at low outside pitches, but still in the strike zone, his average would be 230. He said the most important thing in hitting is waiting for the right pitch. Now, he was at a disadvantage because if the count was 0-2 or 1-2 or so on, even if that ball was down where he was only going to bat 230, he had to swing at it. In investing, there's no called strikes. People can throw Microsoft at me and, you know, you name it, any stock, General Motors, and I don't have to swing. And nobody's going to call me out on called strikes. I only get a strike called if I swing at a pitch and miss. So I can wait there and look at thousands of companies day after day, and only when I see something I understand and when I like the price at which it's selling, then if I swing, if I hit it, fine. If I miss it, it's a strike. But it's an enormously advantageous game. And it's a terrible mistake to think you have to have an opinion on everything. You only have to have an opinion on a few things. In fact, I've told students, if when they got out of school, they got a punch card with 20 punches on it, and that's all the investment decisions they got to make in their entire life, they would get very rich because they would think very hard about each one. Szóval ne gondold, hogy mindenről véleményt kell formálnod, nem kell megvenned a Boeing vagy a Wizz Air részvényeit, ha nem érdekel téged a repülés, illetve nem kell tudnod, hogy alulértékelt-e a Shell részvénye, hogyha te nem szereted az olajtársaságokat. Ragaszkodj ahhoz, amit jól ismersz, és hagyj figyelmen kívül minden mást. Engedd el a legtöbb lehetőséget, amíg valami igazán különleges nem történik a piacon, mikor a kedvenc részvényed a kompetencia köröd közepén féláron landol, ilyenkor viszont ne habozz ütni, üss nagyot, ennyi az egész, bár ezt könnyen mondani, mint megtenni. Szóval mik a legfontosabb tanulságok? Bár csak 3 részletet láttunk, Warren Buffett rengeteg hasznos tanácsot adott a fiatal befektetőknek, nézzük át őket. Spórolj annyit, hogy mikor befektetsz, az már érdemi hatást gyakoroljon, ne tölts el 2 hónapot azzal, hogy $100 próbál 150-re növelni. Szállj időt megfelelő stratégia megtanulására, mielőtt bármit teszel, a tőzsde 3 hónap múlva is ott lesz. Csak olyan üzletekbe fektess, amiket értesz és érdekelnek. Tanuld meg kezelni az érzelmeidet, mert Buffett szerint a befektetés elsősorban a temperamentumról szól. Légy türelmes. Végül légy mohó, amikor mások félnek, ha eljön a tökéletes alkalom, ne habozz és üss keményen. Ez a 6 tanács, amit érdemes megjegyezni, és akár a falra is kitenni, ezek Warren Buffett tippei azoknak a fiatal befektetőknek, akik sikeresek akarnak lenni. Remélem, hogy hasznosnak tartottad ezt a videót, ha igen, dobj egy lájkot, illetve iratkozz fel a csatornára, ha azt még nem tetted. Köszönöm szépen, hogy megnézted, és találkozunk a következő videóban. Ciao.